Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Kultúrrecept... Ági. Ja, hogy már forgunk? Miért nem szólsz? Hát, most szólok. De locsolnak. Szóval ez itt a Kultúrrecept Living Room című koncertfilmjének második adása. Igen, benne pedig az első számú meghívott a saját nappaliába, Dobri Dániel. Szóval, Dani, neked is készültünk egy kérdése. Botond állította össze a kérdéscsort, és most ebből húzhatsz, ebből a kalapból. Úgyhogy kérlek, húzz egy kérdést. Elolvashatom? Nyugodtan. A vokális művek kapcsán hogyan ismerkedtél meg az alapjául szolgáló irodalmi alkotással, és miért gondoltad, hogy alkalmas lesz a megzenésítésre? Na először is bocsánat, hogy közbeszólok, tisztázzuk, vokális mű alatt mit értünk? Hát vokális mű alatt azt értjük, ahol emberi hang megszólal egy darabban. Bármilyen emberi hang, lehet az egy szóló hang, vagy lehet az egy kórus, énekelhet az egy megírt beszélt szöveget, de lehet az egy absztraktabb, nem egy konkrét szavakat megfogalmazó szöveg is. Tehát elég sok mindent értünk vokális műveken, én amúgy ilyesmi témából írom a doktori dolgozatomat, úgyhogy most nem untatnám titeket inkább ezzel a kérdéssel. De hogy a vokális művek kapcsán hogyan ismerkedtem meg az alapjául szolgáló irodalmi alkotásom, most itt ebben az esetben az én vokális darabom ezen a koncerten három Shakespeare szonetből áll. Én ezeket a Shakespeare szonetteket már régóta ismerem, de tavaly újra elolvastam több fordításban is, meg angolul is az összes Shakespeare szonettet, és egy rendező, opera rendező kollégámmal dolgoztunk egy pályázaton tavasszal, Gelesz Hannával, egy olasz opera pályázaton, és akkor megint csak előkerültek ezek a Shakespeare szonettek, és akkor választottam ki, illetve a Hanna is segített most konkrétan ezeknek a szonetteknek a kiválasztásában, akkor választottam ki ezt a három Shakespeare szonettet, amiből írtam ezt a dalciklust, és az volt a szempont, hogy egy olyan szonettet kerestünk, ami a múltra utal, egy olyat, ami a jelenre utal, és egy olyat, ami a jövőre. És ezáltal ez a három szonett kvázi egy ilyen teljes élet történetet lefed, egy embernek a teljes életét három különböző jelenetben, mint egy életrajzi film, egy életút film. Tehát itt nálam most ez volt a kiinduló pont. A nyelven azon gondolkoztam, de nagyon szerettem volna angolul írni, és azt gondolom, hogy amúgy is fontos eredeti nyelven írni darabokat, és hát, hogy miért gondoltam, hogy alkalmas lesz a megzenésítésre, nagyon régóta foglalkozom Shakespeare szövegekkel, mivel nagyon sok Shakespeare műhöz volt szerencsém színpadi kísérőzenét írni, és ezáltal sok Shakespeare drámában megjelenő szöveget, dalszöveget is megzenésíthettem, és tehát, hogy az számomra nem kérdés, hogy a Shakespeare alkalmas-e megzenésítésre, mert egyszerűen annyira modern, és annyira progresszív, és annyira eredeti, hogy mindenre alkalmas a Shakespeare.
Magor, ismered a játékunkat? Arra kérlek, hogy a szuper képességeddel újra húzz egy kérdést a kalapunkból. Elképesztő. Egy rövid, de velős kérdés. Közérthetőnek kell lennie-e a kortárs zenének? Ha nem, akkor miért nem? Ha igen, akkor mit jelent közérthetőnek lenni? Véleményem szerint közérthetőnek kell lenni, mert hogyha nem ért a köz, akkor végül is minek jártatjuk a szánkat. Hogy mit jelent a közért, tehát mit jelent ez a bizonyos köz, az már egy nagyobb kérdés, meg hogy mit jelent az, hogy közérthetőség? Hát azt jelenti, hogy legyen egy közös nyelv, amit beszélünk annyian, hogy három lépcsőben ezt használjuk is. Az egyik az alkotói fázis, a másik az előadók, talán egyébként ebben ők az egyik legfontosabb pont. A harmadik pedig a közönség. Hogyha ez a láncolat nem érti meg egymást, akkor valahol megszakad a folyamat, és akkor érthetetlenség, öncélúság és hát üresség veszélyezteti az egészet. Úgyhogy ha a közérthetőség azt jelenti, hogy megpróbáljunk olyan zenét írni, amihez kapcsolódik előadói kör, aki érti, és amihez pedig kapcsolódik egy közönség réteg is, aki szintén érti, és a zeneszerző pedig szintúgy érti a közönséget, hogy mit szeretne, mi érdekli őket, adott esetben beépíti, és szintúgy a zeneszerzőt érdekli az előadói oldal is, és ez jól tud működni, ez a hármasság, hogyha ezt jelenti a közérthetőség, hogy működőképes tudjon lenni, akkor mindenképpen közérthetőnek kell lenni. Magor, kérlek szépen, konferált fel nekünk, mit hallhatunk most, mi lesz a legközelebbi dal itt a második részben? Preludium parafrázis ez a címe. Talán sokak számára fel fog tűnni, hogy melyik híres Bach preludiumnak egy parafrazált változatát hallgathatjuk meg. Valójában egy egyszerű ötletre épül, a már létező Bach preludiumot tükröztem, és egy picit dolgoztam vele, ezáltal elrajzolt harmóniák jöttek létre, amik azért minden pontban valahol tartalmazzák a Bachi örökséget, és ez egyszer mint egy olyan harmónia struktúra is volt számomra, ami a későbbi darabjaimat meghatározta, hiszen egy olyan eszközt láttam benne, amiből nagyon sok minden még kihozható, és egyébként ez a folyamat egészen mostanáig is tart, tehát a mostani darabjaimban is igyekszem ezt a fajta harmónia képzést kiaknázni, amit még ebben a darabban használtam először. Hát akkor hallgassuk meg. És tudod, mit használjuk az én szuper képességemet? Csukd be a szemed. És... Thank you.
Szia, Dani, megint itt vagy velünk. Figyelj már, hogy kérdezhetünk tőled még egyet? Természetesen. Ismered a játékszabályokat, úgyhogy kérlek, húzz rendben egy kérdést. Mi lenne az? Ez is jó. Most én olvasom fel. Jaj. Egyébként a Botont kérdez. Ő írta fel a kérdéseket. Na szóval, miért pont a vonós négyes felállásra, műfajra esett a választásod? Vannak praktikus okai, vagy ez a felállás eleve vonzó zeneszerzőként? Az az igazság, hogy én nagyon sokáig húztam a vonós négyesre való alkotást. Egyetemi éveim alatt nem is akartam ebbe belefogni. Egyszerűen még nem éreztem azt, hogy erre érett vagyok. Én úgy tartottam, hogy ennek nagyon nagy múltja van a vonós négyes írásnak, és itt nagyon kell arra figyelni, hogy négy egyenrangú szólam találkozik egy homogén hangzásban, és ennek a kezelése egy nem egyszerű feladat, és úgy gondoltam, hogy ehhez idő kell ennek a megérésének. És most, hogy volt ez a nagy leállás, én úgy gondoltam, hogy itt az idő ebbe belevágni, és készült egy verzió még nyáron, és utána ezt így januárban átdolgoztam, mivel akkor már volt kiírása ennek a versenynek, és úgy gondoltam, hogy még szerintem lehet egy kis revíziót véghez vinni ebben a darabban. És amint mondtam, tehát ezért a vonós négyesre való komponálás az egy nem egyszerű zeneszerzői feladat, és én ezt mindenképpen szerettem volna egy érett munkaként letenni. Most már egyébként máshogy állnék hozzá ez a darabhoz, vagy más szemléletben írnék egy vonós négyesre. Egyébként tervezem is, hogy majd a nyár folyamán egy újabb darabot írok erre az összeállításra. Szóval, Dani, szeretnénk megkérni téged, hogyha ilyen szépen megválaszoltad ezt a kérdést, akkor most... Esetleg fel tudnád konferálni nekünk a másik darabodat? A következő darab a Nem emel föl címet viseli, ami egy József Attila vers. Ez pedig zongorára és mezzoszoprára írtam. Annó még 2018-as a mű, és egy pici átdolgozás itt is történt az elmúlt év során. És akkor szerintem hallgassuk is meg. Yeah.
Köszönjük, hogy velünk tartottatok, ez itt a Kultúrrecept Living Room című koncertfilmje volt. Ne feledkezzetek meg feliratkozni a YouTube csatornánkon, keressetek minket a Facebookon, és megtalálhatóak vagyunk már az Instagramon is. Sziasztok, vigyázzatok magatokra, találkozunk legközelebb is!